az első programponton pedig nekem a referensi pozíciókban történnének változtatások, ugye akár felosztásban, vagy bármi ilyesmi. Először is kezdeném azzal, hogy én kicsit változtatnék a megszokott rendszeren, miszerint a hökelnök jelöli ki a referenseket. Én ezt szeretném pályázati formában biztosítani, tehát igazából a karnak mind a 3000 plusz hallgatójának lehetőséget biztosítani arra, hogy referensé válhasson. Persze ez is nyilván egy bizottsági meghallgatás után, vagy pályázatelemzés után, hogy mennyire alkalmas az adott pozícióra, és térjünk át magukra a referensekre. A tanulmányi referens ugye a munkája számomra nagyon fontos, tehát különösen a lényege az, hogy teljes mértékben igazából a nagykönyv szerint járjon el mind a hallgatók érdekképviseletében, főleg tanulmányi ügyekben, ugyebár főleg a TVS vagy tanulmányi és vizsgaszabályzat keretein belül tessék maradni. A sportreferens igazából én bevallom, hogy ahhoz annyira nem vagyok kompetens, tehát én azt tudom elmondani, hogy én a korábbi sportreferens munkájával abszolút elégedett voltam, tehát a kari sportját az meglehetősen tetszik számomra, úgymond virágzik, ha úgy tetszik. Így a működésen így nagy vonalakban nem változtatnék. Tehát ugye a külügyi referens, én ezt a pozíciót teljes mértékben revizionálnám, adott esetben akár el is törölném, azért, mert én helyette egy alönkormányzatot szeretnék létrehozni a külföldi hallgatók számára. A marketing referens pedig igazából feladata ugye a szponzorok keresése, karnépszerűsítése, ezekre szintén nagyobb hangsúlyra lenne szükség, hiszen nyilván a leendő hallgatóink is, hogyha látják, hogy hogyan működik, akkor az sokkal imponálóbb lesz számukra. Illetve ugye hallgatói szolgáltatások, ugye vannak ilyen kari munkák, akár az, hogy asztalokat pakolászni, vagy hasonló. Én ezt tartanám, hogy nyilvános, bárki regisztrálhat rá, és adott munka alapján kapná a juttatását, tehát nem egy állandó jellegű összeg lenne, hanem az adott munka tevékenységéhez mérten. Szakképviselő feladatok, szakképviselők feladatának áttekintése, és akár a szakképviselők évenkénti egyszeri oktatása, hogy az adott szaknak egy megfelelő képviseletet biztosíthasson, és programokat szervezhessen, legyen ez szakest, vagy csak egy szakos sütögetés, vagy bármi ilyesmi. És én, ugye a közös munka számomra nagyon fontos, tehát az, hogy ne legyen semmi belterjesség. Tehát nyilván az adott szakképviselő is úgy dolgozzon, ahogyan az a hallgatói önkormányzat számára is összeegyeztethető, illetve a hallgatói önkormányzat is teljesen fair legyen mindenféle szempontból. És van az infopult ügyelet, ezt így gondolom, ezt tudjuk, hogy hogyan működik. Én szeretném ezt megváltoztatni, mert jelenállás szerint ugye van egy bizonyos keret, amit ugye kötelező megtenni, én ezt nem szeretném. Tehát én úgy szeretném ezt csinálni, hogy igény szerint, tehát ugye nyilván először felmérve a hallgatók, a referensek, illetve a szakképviselők visszajelzései alapján, hogy ők mennyire látják szükségesnek, de alapvetően szeretném jelenlegi formájában ezt eltörölni, hogy kötelező legyen. És szeretnék havi egy mikes közgyűlést, ahol az aktuális feladatokat, illetve eredményeket átbeszéljük, és ezt ugye nyilván az írásos beszámolók mellett tartva, amit nem tartanék minden havi vagy heti szinten, mert valószínűleg ez túl sok munka lenne, és túl fárasztó lenne mindenkinek. Áttérve a rendezvényekre, illetve a szórakoztatás, vagy bármilyen egyéb programok. Minden szakon szeretnék legalább egy szakestet, de mivel az esemény ez egy nagyon fontos event, ezért inkább szeretnék legfeljebb 2, tehát többet nem, mert hogyha túl sok a szakest, akkor nyilván az embereket kevésbé fogja idővel érdekelni. És időnként észrevettem, hogy nyilván ez nem feltétlenül a hibája, hanem az adott esetben a teremfoglaló rendszer, vagy bármi ilyesmi, de ezért nincsen sokszor időben közölve az, hogy milyen szórakoztató esemény, akár sörpong, vagy bármilyen buli, hogy nincs időben leközölve. Tehát van, hogy valakinek egy hónap előtte már tudnia kellene, hogy bakker, most adott esetben nekem dolgom lesz. Én ezt szeretném átszervezni kicsit, hogy így előre összedolgozva, hogy akár egy hónap előtte már le tudjam kommunikálni, hogy az adott ember az időrendje szerint tudja ezt közölni.
illetve kisebb szakos rendezvényeket egyszerűen csak szeretnék rendszeresíteni, ezt nem hiszem, hogy túl kell magyaráznom, egymáshoz közel álló szakoknak szeretnék ilyen rendezvényeket, mint például villamosgépész, tehát inkább az ilyen szakbarátságok vagy ilyesmi. És amik ugye voltak korábban bevált rendezvények, legyen példa ez alatt az Oktoberfest, egyéb ugye az említett sörponkbajnokságok, vagy az ilyen ünnepi bulik, mint Halloween, vagy bármi ilyesmi. Én ezeket szeretném megtartani, mert jól beváltak, illetve a gólyatábor a tematikáját sem szeretném egyelőre nagy vonalakban változtatni, mert egyelőre, ahogy megfigyeltem, tehát hallgatói visszajelzések alapján ezzel elégedettek voltak. Illetve szeretnék ilyen kisebb, ilyen szakos mercset, amennyire az EHÖK lehetővé teszi számunkra, és így elérhetővé tenni, és nem csak pulcsika, hanem egyéb további termékekkel is bővíteni majd. És én a tudományos életben is szeretnék egy kicsit részt venni, mint például tanulmányi kirándulásokat szervezni, vagy ugye a HÖK által szervezve szakmai rendezvényeket, mint workshopok, előadások, vagy ilyen kerekasztal beszélgetések, és ezt nyilván az adott szakhoz, illetve magával az oktatási rendszerrel így összeegyeztetve. És ugye a külföldi hallgatók, ezt is szintén említettem, én szeretnék nekik egy alönkormányzatot létrehozni, ezért ugye a külügyi referens pozíciót én eltörölném, mert ugye a külföldi hallgatók nem kapnak elég figyelmet, legalábbis ahogyan én eddig észrevettem. És utolsó ponton pedig átláthatóság. Én tehát a pályázati lehetőségeket ugye teljesen nyilvánossá szeretném tenni továbbra is, és ugye a referensi pozíciókat is én pályáztatni szeretném, és ezt minden lehetséges felületre eljuttatni, illetve az oktatók és hallgatók közötti közös munkát szeretném megerősíteni, amennyire csak lehet, mert sokszor látom, hogy az oktatóknak a munkájával nem elégedettek a hallgatók, vagy éppen fordítva. És igazából nekem ennyi a programom ismertetése. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! A következőkben szeretném felkérni Bodó Attillát, hogy maximum 10 percben ismertesse elnöki programját. Nagyon szépen köszönöm. Én PPT-vel készültem, de most néztem a kivetítőn. Én nem tudom, hogyha ide állok, mennyire fogok látszódni, úgyhogy megpróbáljuk, nem tudom. Tök ráhúztam, most tölt. Megvan? Így van. Jó. Elsősorban beszeretnék nektek mutatkozni. Bodó Attila vagyok, harmadik féléves villamos szakhallgató. A következő 10 percben szeretném kifejteni a programtervemet. A programtervem első helyén áll a csapatösszetétel. A csapat felállítása során törekedtem arra, hogy mindegyik személy a saját kompetenciája alapján kerüljen abba a pozícióba, ahova kerül. Itt be szeretném mutatni a csapatomat. Elnökhelyettesként Aradi Dávidot, irodavezetőként Gajda Rebekát, tanulmányi referensként Dudás Norbertet, rendezvényszervező referensként Sütő Tamást, junior rendezvényszervezőként Pásztor Lórán Zsoltot, média referensként Banyinszki Ábelt, sportreferensként Bakonyi Leventét, valamint junior sportreferensként Nagy Szabó Ádámot. Velük tervezem a közös munkát a jövőben. Fontosnak tartottam azt, hogy 2 új referensi pozíciót vezessek be. Ez a külföldi, valamint a rendezvényszervező referens. Ugye hallhattátok azt, hogy megneveztem juniorként azokat a munkaköröket, amik majd a későbbi munkánk folyamán segíteni fogják a főbb referensek munkáit. Mi az egyik legfontosabb dolga a hallgatói önkormányzatnak? Számomra az, hogy lehetőséget teremtsen és a hallgatói igényekhez igazodjon. Például a sportban, hogy kiterjesztett tornatermi ügyelettel, új sporttal és sporteszközökkel támogathassák a hallgatókat, hogyha sportolni szeretnének. A kulturális eseményeknél kiemelném a kvízesteket, a borvacsorákat, valamint a más hallgatói önkormányzatokhoz hasonlóan a külföldi kirándulásokat is.
A tematikus zenés esték véleményem szerint egy szórakozás oldott légkörben feltölti a hallgatókat a szürke hétköznapokból. Ezeknek megvalósulása lehetne a gólyaafterek, a halloweeni bulik és a hasonló tematikus bulik. A kampányidőszak alatt folytattunk egy kérdőívet, és ezeknek válaszára folytán betekintést nyerhettem, hogy mennyi új ötlet és mennyi új igény van a hallgatókban ezekre a rendezvényekre. Ezek a rendezvények a kari identitást képző erővel bírnak. Remek példa arra, hogyha eszközt adunk a hallgatóknak, mennyi válasz és visszajelzés érkezik, alapjául szolgálva az eredményes munkát. Hogyan végezhetnénk jól úgy a munkánkat, hogyha nem hallgatjuk meg azokat, akikért dolgozunk? Ez a kommunikáció fordítva is fontos. Az, hogy időben hirdessük ki az eseményeket, az Instagram oldalt és a Facebook oldalakat interaktív és vizuális formában valósítsuk meg. Mi vállaljuk azt is, hogy a hozzánk intézett kérdésekre 24 órán belül, ha választ adunk, ha megoldást nem is rögtön, de választ biztosan fogunk adni. Szeretnénk a HÖK weboldalát is fejleszteni, felfrissíteni, ahol a diákok szervezet tagjait képesek lesznek a nevüket az arcokkal összekötni, valamint az elérhetőségeiket is ott megtalálni. Meglátásom szerint a karon hallgatók és az oktatók közötti kapcsolat a közös munkának az alappillére. A szakmai együttműködés, valamint az, hogy tudományos konferenciákon való részvételben segítsék egymást a hallgatók és a diákok is. És fontos még az is, hogy a szakesteken kívül is közelebbi kapcsolatot ápolhassanak egymással. Szerintem az elnök feladata az, hogy hídként szolgáljon abban, hogy a szakképviselés mellett az érdekképviselet is megvalósulhasson. Szó esett még a bevezetésemben arról is, hogy a nemzetközi hallgatók 1/5, hogy szükség van külföldi referensre is. A karunkon tanuló hallgatók közele 1/5 külföldi. Mégis hogyan lehet azt elvárni tőlük, hogy ebben fejlődés lehessen, és tőlünk elvárni, hogy fejlődés lehessen. Fontos a teljes tájékoztatás, elérhetővé kell tenni nekik külön rendezvényeket, vagy nekünk kell segíteni szervezni azokat. Szerintem ezek a dolgok magába foglalják azokat, amiket igazán közel érzek magamhoz, és az, hogy mennyire jó az, hogy az emberek közösen tudnak tenni valamiért, és ezért is indulok csapatban. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és azt is, hogy ennyien eljöttetek. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. És akkor, igen. És a következőkben akkor szeretném megkérni Tausár Gordont, hogy maximum 10 percben ismertesse elnöki programját. Sziasztok, Tausár Gordon vagyok, szintén másodéves villamosmérnök hallgató, és hát én is be szeretném mutatni a programtervemet. Hát alapjáraton, mint a kedves hallgatótársaim is, mármint az elnökjelölt társaim, én is a hallgatóknak az érdekeit szeretném képviselni, nem meglepő módon. Hát ez miben is valósulna meg? Igazából a legfontosabb természetesen, hogy a tanulmányaikat el tudják végezni minél gördülékenyebben, illetve a mindennapok színesítését is a szórakoztató programokkal szeretnénk színesíteni, így van. Hát úgy gondolom, hogy ehhez nagyon is kell egy helyes értékrendel rendelkező, jól összeállított csapat. Ezt szeretném most bemutatni, hogy én ezt hogy is képzeltem el. Alapjáraton én egy kicsit máshogy gondolkozom, mint a többiek. Szeretném, hogy a jelenleg is HÖK-ben dolgozó személyek közül, hát a nagy része tovább is dolgozzon velem, amennyiben én lennék az elnök, hogy megszavaznátok. Például
szeretném, hogyha majd az elnök helyettesem nem más, mint Szeledi Ákos lenne, hisz már itt van ebben a pozícióban egy pár éve, és szeretném, hogyha a jelenlegi tudását tudná továbbadni, illetve kamatoztathatnánk. Természetesen lehetne azt mondani, hogy én ezt folytatni szeretném ugyanezt a hököt, de úgy gondolom, hogy én egy új személy vagyok, és ezáltal új gondolatokat is tudnék hozni. Hát akkor fel is szeretném sorolni, hogy milyen referensek lennének ebben a csapatban. A tanulmányi referens, aki ugyebár szorosan együttműködik a TO-val, és segíti a hallgatóság tanulmányokkal kapcsolatos ügyeinek intézését a szakképviselők közreműködésével. Ez egy nagyon fontos szerepkör, ez mindenféleképpen egy olyan személy szeretnék majd, aki teljes mértékben oda tudja adni magát ennek a szerepkörnek, természetesen a tanulmányai végzése mellett. A marketing referensek, akik minden fontos információt fogják közölni a Instagram, illetve Facebook oldalon. Ez lehet akár a rendezvények, pályázatok, illetve ők lennének azok, akik foglalkoznának a hallgatók véleményeivel, hisz szeretném azt is, hogy online, illetve természetesen személyes is meg tudják osztani a véleményüket a hallgatók, ezeket a véleményeket ők tudnák így összegezni, és így átláthatóbban tudnánk így átgondolni, hogy miben is kellene változtatnunk. Itt szeretném, hogy szintúgy maradjon a két referens, aki nem más, mint Benkő Bíborka, illetve Keller Viktória. Én is szeretném, hogy maradjon még a külügyi referens, hisz nagyon is fontos, hogy a nemzetközi hallgatókat bevonjuk a hallgató életbe. Ne az legyen, hogy vannak külön nemzetközi hallgatók, illetve a magyarok. Szeretném, hogy ez együtt tudnánk egy nagy közösséget alkotni. Ehhez is szintúgy majd szeretnék egy lehető legkompetensebb szemét megszavaztatni. Rendezvényszervező referensi posztot én is szeretnék majd létrehozni, hisz nagyon is fontos, hogy kellene egy külön ember, aki tudna foglalkozni a rendezvényekkel, hisz ez nem is olyan egyszerű, hogy néha hébe-hóba, aki éppen tud, szervezne. Szintúgy ez is majd pályázatra kerül, ez a poszt. A grafikus is meg szeretné említeni, aki arra azért van, hogy minél látványosabb grafikákat tudjon készíteni, és ezáltal tudjuk minél látványosabb módon hirdetni a rendezvényeinket például. Itt szeretném, hogy szintúgy maradjon Gyimesi Laura, a grafikusunk. Irodavezető, ő lenne szintúgy egy nagyon fontos személy a högben. A rendezvények adminisztrációs feladatainak lebonyolításában, valamint az adminisztrációs feladatok lebonyolításában nagyon nagy szerepet játszik. Mindemellett koordinálja a szolgáltatóiroda működését, illetve az ügyeleti beosztását. Itt szintúgy szeretném, hogy maradjon még a jelenlegi irodavezető, aki nem más, mint Tausár Gerda. Szeretném megemlíteni a szolgáltatóirodai munkatársakat is, akik szintúgy nagy jókedvel fogadnák a éppen beérkező hallgatók, akiknek bármilyen kérdésük lenne. Itt szeretném szintúgy, hogy maradjon Schmidt Patti, illetve Bódi Dániel. Szakképviselőknek ugyanúgy fontos szerepe maradna, hisz szaktársaik ügyeivel ők foglalkoznak leginkább, ők lennének a közvetlenül a kommunikáció szempontjából a legfontosabb személyek a témakörben. Sportreferens, itt úgy szeretném azt, hogy 2 sportreferensünk lenne, hisz egy embernek nagyon sok feladat lenne az, hogy sportrendezvényeket szervezzen, bajnokságokat bonyolítson le, illetve a tornatermi beosztás ügyeletét is rendezze, a tornatermi beosztását és ügyeletét is rendezze, illetve szeretném azt, hogy a szurkolói tábor is újra egy kicsit beindulhasson, minél jobban gyarapodhasson a tábor. Itt is szeretném, hogy a Bakonyi Levente maradna, mint referens. Kommunikáció lenne a következő pontom, illetve a nemzetközi hallgatókra szeretnék beszélni. Szeretném azt, hogyha a közösségi médiákat a lehető legideálisabban használnánk, minél jobban kihasználhassuk a felületeket. Szeretném azt, hogy online és offline módon is meg lehessen osztani a véleményeket a hallgatóknak. Ez
Szeretném azt, hogyha a Instagram, illetve a Facebook oldalon kint lenne egy link, ami alapján lehetne megosztani a véleményüket, illetve személyesen, iroda, nyitvatartási időben bármikor bejöhetnek az irodába, és megoszthatják velünk a véleményüket. Szeretném azt is, hogyha heti összefoglalók lennének, ez tartalmazná a határidőket, változásokat, programokat, illetve bármiféle lehetőségeket. Mindezeket angolul és magyarul is szeretném, hisz a nemzetközi hallgatók ugyanúgy olyan fontosak, mint a magyar hallgatóink. Szeretném, hogyha a nemzetközi hallgatók meg tudnánk osztani velünk a kultúrájukat. Ez programok keretein belül például szerintem nagyon jól kivitelezhető lehetne. Szeretnék egy olyan programot, ami például lehetne egy táncház is, vagy esetleg egy idézőjeles főzőverseny, ahol különböző módokon tudnánk ezt kivitelezni. Illetve hát itt meg lehet említeni újra a külügyi referenset, aki nagy szerepet játszik abban, hogy minél több rendezvényen részt tudjanak venni a nemzetközi hallgatók is. Illetve ha van rá igény, szeretném azt is, hogy a fél évente lenne egy hallgatói fórum, ahol mindenki meg tudná osztani a véleményét szabadon. Programok természetesen azért is fontosak, hogy egy közösséget építsünk, de minden melletti szórakoztató legyen az egyetemi évek, szórakoztatóak legyenek. Ez lehet akár egy olyan rendezvény, ahol az alkohol az nagyobb hangsúlya van, mint például egy fröcspong, de lehetne akár egy ilyen visszahúzódottabb, chillesebb úgymond, amit egy társas játékestől, akár egy túra, vagy akár egy táncház szint úgy. Illetve ezekhez szeretném azt tényleg, hogyha a nemzetközi hallgatókat úgy bevonnák, hogy egy fröcsponghoz nem kell annyira nagy angol tudás, mégis tökre olyan lehetne lenni a külföldi hallgatókkal is. A sporthoz szeretnék most kitérni, hisz az is fontos rendezvényeket tartalmaz, ami nem más, mint hogy továbbiakban is szeretném azt, hogyha fél évente meg lennek szervezve a nagy népszerűséggel örvendő röplabda, illetve B33 kosárlabda bajnokságok, illetve igény szerint akár bármi más sportágat bevonhatnánk, illetve szintúgy szeretném azt, hogyha a hallgatók tudnának egy heti rendszerességgel sportolni, amire éppen igény van. Természetesen, hogyha bármi ilyesmire. Köszönöm. Szóval ezt természetesen meghirdetnénk, hogy ki mit szeretne részt venni. Meg szeretnék beszélni a társadalmi szerepvállalásról, hisz nagyon fontos az, hogy adjuk oda magunkat kicsit a környezetünknek olyan szempontból, hogy vegyük ki a szerepünket, még hogyha semmi jussunk sincsen érte, így kézzel fogható, hogy alapítványokon vegyünk részt, önkénteskedjünk, hisz nekünk olyan sokat nem igényel, tőlünk nem igényel sokat, de mégis nagyon sokat számít. Ez szeretném, hogy a véradás is kicsit nagyobb hangsúlyt kapna, nagyobb figyelmet, illetve meg szeretném említeni még a Nevetnikék alapítványt, a Mancsrancsot is, hogy ott is lehet segíteni, illetve a Lakni kell programsorozatot is. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük szépen! Ahogyan azt a vitafórum elején is említettem, most a jelöltek számára előre kiküldött témák kifejtése fog következni. Mindegyik jelölt 2 témát fog kifejteni, és a témakifejtés után a másik 2 elnökjelölt 1 perces viszontválasz lehetőséget fog kapni. És akkor szeretném is megkérni most Tauser Gordont, hogy kultúra szervezés, illetve rendezvények témakörben ossza meg álláspontját maximum 3 percben. Hát, mint említhettem is, nagyon fontos, hogy a nemzetközi hallgatókkal kapcsolatban is, hogy megosszuk egymással a kultúránkat. Ez különböző programok keretein belül kivitelezhető is. Mindez ugyebár szükséges lesz, akkor angol nyelven is közölni a hallgatók felé. Mint említettem, hogy a kultúra megosztásával kapcsolatban, hogy táncház, itt lehet alapjában csak egy magyar tematikájú táncház, mint ami eddig is volt a karon, de akár lehet az is, hogy ezt
mindenki úgymond megmutatja a saját kultúrájának a táncát, és akkor ezt egymást megtanítanánk erre. Hát rendezvényekkel kapcsolatban, amit még esetleg nem mondtam, azt most így nem tudom fejből, de azt tudom mondani, hogy most, hogy kint voltunk a kampány keretein belül, itt is landolhattunk, nagyon is jó ötleteket tudtak írni a kedves hallgatótársaink, illetve úgy látom, hogy elég nagy hát érdeklődés van bizonyos új programok iránt is, mint például a Firpong lenne, illetve szeretném, hogy a végzős bált kicsit úgy megváltoztatnánk, annyiban, hogy kicsit bájasabb hangulatú lenne, hogy ne feltétlenül csak annyi legyen, hogy beöltözünk, és utána mégis egy buli lesz, hanem ténylegesen tudjunk szépen táncolni. Igen, amit még esetleg kitérhetek a nemzetközi hallgatókkal kapcsolatban, hogy a főzőverseny, amit említettem, hogy itt is szintúgy mindenki meg tudja mutatni a hazájának az ízeit bemutatva. Szerintem ennek is nagyon jó kis hangulata lehetne. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, és most Bodó Attiláé 1 perc, viszont válasz erejéig a szó. Köszönöm szépen. Én is szeretnék akkor reflektálni a kultúra szervezés és a rendezvényekre, hogy nálunk hogy alakulnának ezek. Itt kiemelném, most gyorsan átfutva ezt a kidolgozott kis dolgomat, hogy kulturális programoknál ugye én megemlítettem, hogy a közösségépítést és az értékteremtés is a cél. Ugye ezek mellett a tematikus esték is megjelennének, amik a szórakozást és a kikapcsolódást nyújtanák. És én elfelejtettem, és nem is elfelejtettem, hanem a jótékonyság nálunk is fent van. Tehát ami különleges hangulatot teremtene. Ennyit szerettem volna mondani, hogy ezek nálunk is megjelennek majd. Köszönjük szépen, Ambrus Attila 1 perc, viszont válasz. Én igazából nekem hozzáfűzni valóm nincs, amit a többiek elmondtak, ahhoz én is tudom magamat tartani. Köszönjük szépen. Következőkben akkor szeretném megkérni Bodó Attilát, hogy maximum 3 percben szervezeti felépítés, szervezetfejlesztés témakörben fejtse ki álláspontját. Köszönöm szépen. Okay. Fontos számunkra az, hogy jól elkülöníthető szerepköröket határozzunk meg ebben, kiemelve azt, hogy a csapatunkban egymás munkáját erősítve kell majd dolgoznunk. Most ezt konkretizálva kidolgozásra kerülnének komplett munkaköri leírások, amik alapján a feladatokat kiadnánk. Fontos a kommunikáció, az, hogy ez folyamatosan megvalósulhasson csapaton belül is. A fejleszteni kívánt területünk, például a közös naptárnak a létrehozása, a Teams vagy hasonló belső rendszernek a kialakítása, ami a belső kommunikációt segíteni elő, valamint heti egyszer, és havonta egyszer heti egyszer egy online meetinget szeretnénk, havonta egyszer viszont egy személyes meetinget tartani. A csapaton belül fontos lesz a reflexió, hogy az elvégzett projektek után milyen következtetéseket von le a csapatunk. Itt megragadnám az alkalmat, és a jelölt társaimhoz intéznék kérdést, hogyha erre van lehetőség. Gordonhoz, ugye te egyetem mellett duális képzésben dolgozol, valamint emellé vállalnád az elnöki szerepkört. Mi garantálja azt, a csapathierarchia nem bomlik meg, gondolok itt az elnök és az elnök helyettes kapcsolatára. Lali, veled is számoltam. A programod szerint a belterjesség megszűnését ígéred, valamint a magánéleti viszonyok háttérbe tételét. Milyen szabályzatot vezetnél be erre? Kinek a feladata lesz ezeknek a magánéleti viszonyoknak a megállapítása, valamint szankcionálása? Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, Ambrus Attila 1 perc, viszont válaszik, tiéd a szó. Akkor én már azonnal reflektálnék is erre. Köszönöm szépen a kérdésedet, Ati. A helyzet az, hogy én ezt ugye, hogy hogyan dolgozzuk ki a belterjesség megszüntetését, én erre automatikusan azzal szeretném kezdeni, amikor megválasztanak hökelnöknek, hogy ezt miután megpályáztuk a testületet, utána, és az első meeting során erre egy szabályzatot fektetünk le, nem egy 60 oldalas elolvashatatlan dolgot, hanem legfeljebb 1-2 oldal, amiben szépen átbeszéljük a szabályokat röviden és érthetően,
hogy mi az, ami belterjességnek számít, és mi az, ami nem. Egyszerűen csak azt szeretném én, hogy ne gátoljuk egymást a munkájában, és ne kedvezzünk haveri alapon senkinek. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, Gordon, 1 percig tiéd a szó. Köszönöm. Hát a kérdésedre válasz kérlek az lenne, hogy én nem vagyok megelégedve teljesen a duális képzéssel, így valószínűleg abba is hagynám, így nagyobb figyelmet is tudnak kapni a hallgatói önkormányzati feladataim. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Akkor a következőkben szeretném megkérni Ambrus Attilát, hogy hallgatói szolgáltatások témakörben maximum 3 percben fejtse ki álláspontját. Kezdjük először a szolgáltatói irodával, amelynek a munkájával én eddig többnyire elégedett voltam, úgyhogy eddig is köszönöm a szolgáltatói iroda korábbi munkáját, szerintem a hallgatók nevében is, úgyhogy ezen valószínűleg nagy vonalakban szintén nem változtatnék. Én magahoz ilyen karimmelókat is efelé sorolnám, mint például mondom, hogy így említettem az ilyen asztalpakolás, vagy bármi ilyesmi, és ugye én nekem az a lényeg, hogy minden jutányos legyen, tehát például, hogyha valaki asztalt pakolt, hogyha valaki mondjuk IT segítséget biztosított, vagy csak teremfelügyeletet, akkor azt annak megfelelően díjazzuk, illetve igazából más elmondani valóm így hirtelen nincsen, azon kívül, hogy még szeretnék majd, amennyire lehet, ilyen esélyegyenlőségi vagy hasonló belsős kari pályázatokat létrehozni a hallgatók között, ugyanis persze amennyire engedélyezi az adott keret a högben, mert tudom, hogy nagyon sok mindenkinek problémát okozhat, akár csak egy füzetcsomag megvásárlása, vagy ilyesmi. Úgyhogy köszönöm szépen. Köszönjük szépen, Gordon, 1 perces viszontválasz erejéig tiéd a szó. Köszönöm. Én igazából csak szeretném elmondani, hogy én hogyan látom így a hallgatói szolgáltatásokkal kapcsolatban a dolgokat. Én szeretném azt, hogyha lennének ilyen kis tanulócsoportok egyébként a felsővesekkel, amik segítségével a fiatalabb hallgatók könnyebben tudnák elvégezni a nehezebb tantárgyakat is, illetve most szeretnék az építészmérnök hallgatókkal egy példát bemutatni, hogy például látványtervezői szoftvert nem feltétlenül tudják kellően használni, hisz nincs meg hozzá kellő ismeretük, ezt így hasonlóképpen tudnánk így elsajátítani, illetve szeretném azt, hogyha az évben tovább tudnak bemaradni a megengedett idő szerint, hogy tudnának foglalkozni a leadásukkal. Például köszönöm szépen. Köszönjük szépen, Bodó Attila, 1 perces viszontválasz. Köszönöm szépen. Nálunk a hallgatói szolgáltatási rész az úgy néz neki, hogy maradna az eddigi struktúra, tehát ugyanúgy az ügyeleti idő megmaradna az irodában, ugyanazokkal az emberekkel folytatnánk ott a munkát, és nem ugyanazokkal az emberekkel, ugyanebben a struktúrában folytatnánk a munkát, és alapvetően az, hogy fogadóórákat szeretnénk tartani, hogy tényleg személyesen is be tudjanak jönni, és reflektálni a hallgatói életre az idejárók. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Most pedig szeretném megkérni ismét Bodó Attilát, hogy kommunikáció és marketing témakörben maximum 3 percben ossza meg elnöki programjának tartalmát. Nagyon szépen köszönöm. Nálunk nagy hangsúlyt fektettünk most is a kampányidőszak alatt arra, hogy a hallgatóktól visszajelzést szerezzünk. Erre remek példa volt a kérdőív, tehát ez megjelenne az elnökségemben is, és a csapatban is, hogy folyamatos visszacsatolás kell nekünk arra, hogy jól végezzük a munkánkat. A rendezvény ötletektől az értékelési folyamatokon át, és ahogy el is mondtam, mi vállaljuk azt, hogy 24 órán belül válaszolunk a hozzánk intézett megkeresésekre. Fontos az, hogy jó kommunikáció legyen, összeszedett információállamlás jöjjön létre a hallgatói önkormányzat és a hallgatók között. Erre példa, ugye, amit mondtam, a kérdőív. Fontos az online jelenlét is, Facebook, Instagram, hogy ezek interaktívan tudjanak megvalósulni. A program kihirdetések fontossága abban rejlik, hogy időben értesüljenek a diákok majd arról, hogy milyen programok várnak rájuk az adott hónapban. A kari-identitás megjelenése is nagyon fontos. Az offline jelenlét, mint a plakátok szintén. Megint feltennék egy-egy kérdést a jelöltekhez.
Gordonhoz intézném az elsőt. Hogyan tud a későbbiekben nálad megvalósulni az eredménykommunikálás? Milyen platformon, milyen rendszerességgel készítenél jelentést? Valamint Lalihoz kérdeznék még, hogy milyen konkrét kompetens személyt neveznél ki egy marketing referensre, aki ezeket intézni? Köszönöm szépen! Köszönjük szépen. Gordon, 1 perces válasz. Köszönöm. Először is akkor válaszolnék a kérdésedre. Én ezt igazából mind a két platform, Facebookon és Instagramon is szeretném megosztani, például 2 hetente, mondjuk így. Ez meg változhat annak függvényében, hogy ez hogy is néznek ki. Illetve én annyit szeretnék még hozzáfűzni, hogy én úgy tudom, hogy a plakátokat nem nagyon engedik, hogy kitegyenek az egyetem területén, csak bizonyos helyeken, mármint így pár helyen. Ezt így, akkor én úgy gondolom, hogy nehezebb kivitelezni, hogy ekképpen lehetne offline módon informálni a hallgatókat. Köszönöm. Köszönjük szépen. Ambrus Attila, 1 perces viszontválasz erejéig, tiéd a szó. Ismét köszönöm kérdésed, hogy milyen kompetens személyt jelölnék én a marketing referensi pozícióra. Ami azt illeti, ugye én ezt már eléggé súlykoltam, de én minden referensi pozíciót pályáztatni szeretnék, tehát nekem igazából a marketing referensnél egyszerűen annyi elvárásom van, amikor pályázik, hogy ugye a szponzorokat keressen megfelelően, tehát elég aktívan dolgozzon, és hogyha kell heti vagy 2 heti rendszerességgel keressen fel új szponzorokat folyamatosan, illetve a karnépszerűsítését, akár titkárokat felkérjen arra, hogy a social médiát kezeljék, vagy hasonlók. Igazából ennyit szeretnék még hozzáfűzni, de köszönöm kérdésed. Köszönjük szépen, és most ismét Ambrus Attiláé lesz a szó. Szeretnélek megkérni, hogy a nemzetközi hallgatók helyzetét illetően fejtsd ki álláspontodat maximum 3 percben. Kezdenjem a jelenlegi helyzettel kapcsolatos véleményemmel, ugyanis én nagyon sokat interaktálok hallgatókkal, miután sokszor fordulnak hozzám például akár arra, hogy termet igényelnek, vagy elvesztettek valamit, mert ugye én az A105-ös irodában, Aradi Dávid kollégával az IT csoportban dolgozom, és sokszor veszem észre azt, hogy nem éreznek azokból a bulikból semmit, amik most történnek, így ezeket szeretném számukra is lehetővé tenni, ugye akár az ilyen kultúrateremtéshez hozzáfűzve, ha már ugye említettük, illetve ugye, mint említettem, egy saját kis alönkormányzatot szeretnék létrehozni nekik, tehát én szeretnék egy külföldi, tehát egy nemzetközi alelnököt is erre létrehozni, tehát hogy én nem referens, hanem erre külön alelnököt, és alá még külföldi referensféléket létrehozni, akik szintén részt vesznek a rendezvényszervezésben, a marketingben, illetve a sportügyekben és a tanulmányi ügyekben is. És köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Bodó Attila, 1 percig tiéd a lehetőség, viszont válasz. Köszönöm szépen. Ugye fontosnak láttuk mi is, hogy kiemeljük a nemzetközi hallgatók helyzetét. Ugye a sportreferens, vagy a sportrendezvények és a kulturális és tematikus bulis eseményeken kívül nagyon fontos még az is, hogy a tanulmányi ügyekben rendelkezésre álljunk, és ez nálunk úgy valósulna meg, hogy a tanulmányi és a külföldi referens közösen együtt dolgozva tudja majd segíteni ezeknek a hallgatóknak az itt töltött idejét. És tulajdonképpen ennyi, amit elmondhatok a külföldi hallgatóinkról. Köszönjük szépen, és Gordon, 1 perces viszontválaszig tiéd a szó. Köszönöm szépen. Én teljes mértékben egyetértek a 2 kollégával. Nem teljes mértékben, de alapjáraton a nézeteink hasonlóak, így nem szeretném megismételni őket. Köszönöm szépen a lehetőséget. Köszönjük szépen, és akkor a 6. téma kifejtésére szeretnélek téged megkérni. Gordon, hallgatói részvételiség témakörben oszd meg gondolataidat. Köszönöm szépen. Mindenféleképpen nagyon is fontos, hogy a hallgatótársainknak a véleményére odafigyeljünk és meg is hallgassuk. Erre, mint említettem, szeretném azt, hogy online és offline módon is tudnának panaszt, illetve javaslatot tenni. Mint említettem, online akkor lenne ez egy link, ahol meg tudnák ezt osztani, illetve offline módon az irodai nyitvatartás idejében tudnának jönni hozzánk, illetve én arra is gondoltam, hogy lehetne akár egy kis
szintúgy egy ötletláda, amiben bele tudnánk dobni, hogyha esetleg nem lenne nyitva az iroda. Nyilván ez addig lehet csak fenntartani, amíg mindenki kultúráltan és rendesen használná, hogy élne ezzel a lehetőséggel. Szeretném azt, hogyha van rá igény, hogy fél évente hallgatói fórumot tartsunk, hogy így kötetlen beszélgetés formájában meg tudnák osztani a véleményüket, illetve gondolataikat, hogy mi volt jó a fél év során, illetve min kellene változtatni szerintük. Szeretném még azt, hogy fél év elején és végén is a programokkal kapcsolatban legyen egy kérdőív, amíg alapján össze tudnánk állítani a fél évet ilyen tekintetben, illetve tudnánk reflektálni, hogy mi az, amin kellene változtatni, mi az, ami maradjon. Még itt szintúgy felhasználom az önkénteskedést, hisz ott is egy nagyon jó közösséget lehet ezzel alkotni, építeni. Itt az említett alapítványok vagy programsorozatokon belül lehetne ezt kivitelezni. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Ambrus Attila, 1 percig tiéd a szó. Köszönöm szépen. Igazából, amit én elmondhatok, hogy a programalkotásom során fontos szempont volt, hogy van több mint 3000 hallgatónk, és a 3000 hallgató rengeteg különféle és kiváló ötletet tud számomra adni, mint impulzust, mert a program során a legfontosabb szempont az volt, hogy a folyamatos fejlődés menjen végbe. Így szeretnék legalább havonta formzokban vagy hasonló keretekben igényt felmérni, hogy milyen szórakoztató dolgokra vagy egyéb a hők működésével kapcsolatos fejlődési lehetőséget tudnak számunkra javasolni, illetve igazából, amit még el tudok mondani, az, hogy akkor viszont még annyit tennék hozzá, hogy miután Szóval igazából a lényeg az, hogy ugye a marketingbe is, tehát ugye ezt a marketing részébe is helyezném részben. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, és Bodó Attila, 1 perces viszontválaszig tiéd a szó. Köszönöm szépen. Ugye nálunk több fontos területen megvalósulna az, hogy hogyan lehet a legjobban megszólítani a hallgatókat, hogy részt vegyenek a különféle általunk szervezett, akár a kar által szervezett eseményeken. Ezeknek a tere lehet ugye az online tér, ahol interaktív Insta oldal, színes, interaktív, kreatív oldalak, ugyanúgy a weboldalon is ezek hirdetése, valamint az is, hogy az offline területeken, tehát plakátokkal is hirdethessük, és itt felhívnám a szakképviselők és a személyes információáramlásra is a figyelmet, hogy a hallgatók egymás között is tudják promotálni az adott programokat. Úgyhogy ezekben valósítanánk meg ezeket. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, és akkor a következőben kérdések feltétele következik, mind személyes, mind online térben. Szeretnélek még egyszer emlékeztetni titeket, hogy csak is tisztelettudó, civilizált és a hallgatói jogviszonnyal összeegyeztethető kérdéseket tehettek fel. Amennyiben ezeknek a feltételeknek nem felel meg a kérdés, akkor el fogom venni a szót. Lehetőség van 1, 2, illetve mind a 3 elnökjelölthöz intézett kérdést is feltenni. Aki az online térben szeretne kérdést feltenni, ott a kézemelés funkció használatát szeretném kérni, hogy látsuk azt. És akkor tiétek a szó. És a mikrofon is működik. Ott a hölgy jelentkezik. És bocsánat, mielőtt felteszed a kérdésedet, maximum 2 perces válaszidő van mindig egy kérdés esetén. Köszönöm szépen a lehetőséget. Nekem mind a 3 jelölthez lenne egy kérdésem, mégpedig az, hogy egy pár mondatból össze tudnátok nekem foglalni azt, hogy miért akartok elnökök lenni, hökelnökök. Ambrus Attila, most te kezded a válaszadást. Akkor elkezdem. Igazából több ok is van, ezt ugye a programom során is ismertettem, hogy van egy pár dolog, amivel én ugye a korábbiak munkájával kapcsolatban nem voltam elégedett egyrészt, és ezeken szeretnék én személy szerint javítani, és a leendő csapatommal, akik majd, ugye, mint említettem, pályázat során kapják meg a pozíciójukat. Illetve számomra a kar összes hallgatója fontos, tehát igazából én erre már tavaly is rájöttem, hogy nekem ez a hallgatói élet, ez nagyon fontos, ami itt van, és szeretnék a lehető legtöbbet tenni értük. Ez igazából a módja az, hogyha teszem azt
akár csak hökelnök helyettes lennék, vagy hökelnök, akkor is én ezt szeretném csinálni. Tehát igazából számomra ez a legfontosabb szempont. Viszont így, hogy jött a hökelnök választás, ez számomra ez egy jó lehetőség, hogy sokkal közvetlenebből tehetek minden hallgatóért közvetlenül. Köszönjük, Bodó Attila. Köszönöm szépen a kérdésedet, Sára. Hát számomra ez a pozíció magába foglalná azt, amit igazán jónak érzek magamban, és igazán feltölt. Az, hogy aki engem ismer, tudja, hogy így a mikroközösségemben is mennyire közel állok az emberekhez, és mennyire jó szervező erővel rendelkezem. És szerintem ez az a pozíció, amiben én igazán ki tudnék teljesedni, hogy mindenki úgy élje meg itt a hallgatói életet, mint én, ilyen boldogan és ennyire feltöltődve. Úgyhogy köszönöm szépen. Köszönöm. Köszönjük, és Gordon, tiéd a válaszadás lehetősége. Köszönöm szépen. Én azt szeretném először is megemlíteni, hogy úgy érzem, hogy az ehhez szükséges tulajdonságok egészen megtalálhatók bennem. Természetesen ezzel nem azt szeretném mondani, hogy többiekben nem lenne ez megtalálható, hisz igenis meg lehet. Mindemellett szeretném azt megemlíteni, hogy én nagyon szeretem azt látni, hogyha valamit így megtervezünk, és szépen lassan az úgy meg is alakul, és ezáltal tökre szép eredményt tud teremteni, az úgy mindig úgy boldogsággal tölti el a kicsi szívemet, illetve én szeretek kihívások elé kerülni, és ezáltal fejlődhetek mint személyesen, illetve akár másokat is tudnék ezzel motiválni. Ez nagy örömömre szolgálna. Köszönöm. Köszönöm szépen a válaszokat. Köszönjük szépen. Következő kérdés, ott a hölgy jelentkezik. Sziasztok! Én Ambrus Attilához szeretnék kérdést intézni. Nagyjából a harmadik belterjességnél elvesztettem a fonalat a számolásban, sajnálom, és ezt szeretném feltenni kérdésbe, hogy nyilvánvalóan akkor gondolom utána érdeklődtél és utána néztél, hogy egyébként a mostani referenseknek a választása hogy zajlik. És ez lenne a kérdésem, hogy szerinted most hogy zajlik a referensválasztás, és miben látod itt most a belterjességet? A belterjességet azt nem itt látom, hanem volt egy konkrét eset, de ott rájöttem, hogy mind a kettő fél ugyanúgy saras volt számomra, és ezt szeretném megszüntetni. Tehát, hogy ne legyen olyan, hogy valaki olyan megjegyzéseket tesz másik számára, ami ugye nyilván nem fair vagy nem méltányos, vagy sokszor nem az adott közösségnek az elveit és hangnemét megillető megjegyzés. Tehát igazából maga a referensnek a kijelölése, igen, tudom, hogy itt is lehet pályázni, viszont azt is tudom, hogy van erre a lehetőség, hogy az elnök kijelölje, én ezt a részt szeretném teljesen eltörölni, hogy az elnök kijelölhesse, mert tudom, hogy akár én is jelölhetek, akár elfogultsági alapon, és én nem szeretném ezt az egészet egyedül magamra bízni ezért, hanem többet magammal. Köszönöm. Köszönjük szépen. Mellett elő úriember. Köszönöm. Nekem az lenne a kérdésem mindhárom jelölthöz, hogy azt sokat említettétek a külföldi hallgatókkal való együttműködést, azonban terveztetek-e más hallgatói önkormányzatokkal is együttműködni a jövőben? És most Bodó Attila kezdi a válaszadást. Nagyon szépen köszönöm a kérdéseket. Igen, szeretnénk más hallgatói önkormányzatokkal is együttműködni, sőt, itt ki is emelném, hogy én már beszélgettem például a BTK-s hallgatói önkormányzat képviselőivel is, és tőlük is merítettem ihletet abban, hogy hogyan szeretném a szervezetemet megalapítani. Úgyhogy szerintem nagyon fontos ugye az egyetem össztörténetében az, hogy a hallgatói önkormányzatok hogyan viszonyulnak egymáshoz. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, Gordon. Ezt is köszönöm szépen a kérdésedet. Most így, ahogy kint standolhattunk, volt is hallgató, aki érdeklődött ez iránt, hogy mi lenne, hogyha valamilyen rendezvény keretein belül lehetne egy kis vetélkedő így karok között. Ha jól tudom, volt például a múltban, például az ETK-sokkal volt fröcspong, per sörpong. Ez igazából
lehetne a továbbiakban is, amennyiben a másik karnak a hallgatói önkormányzata vevő erre. Én is úgy gondolom, hogy eléggé fontos, hogy az egyetem az tényleg úgy legyen, ahogy szokták is ezt a golyatáborokban is hallatatni, hogy PTL család, hogy tényleg is egy összetartó közösség legyen. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, és Ambrus Attila, tiéd a szó. Köszönjük szépen a kérdést, és teljesen jogos. A helyzet az, hogy igen, szeretnék együttműködni más karok önkormányzataival, és mindezt úgy, hogy először is a programban azért nem tettem említést erre, mert a programot úgy szándékoztam megírni, hogy először is olyat ígérek benne, amit be is tudunk tartani adott esetben. Ezért inkább csak szóban hoznám fel, de szeretnék például visszahozni ilyet, hogy ilyen közös karibúj, tehát például az LTK-mik, ez nekem nagyon tetszik, és például ezt is szeretném megtartani, illetve akár ilyen közös kari rendezvényeket, igen, én is szeretnék, és én is szeretném tartani azt, hogy igenis a PTL családba tartozunk, nem külön a MIK, mint egy ilyen különálló közeg, tehát igen, szeretnék majd együttműködni más karokkal. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen. További kérdés, ott fönt az úriember szemüvegben jelentkezik. Sziasztok! Én Gordonhoz tennék fel egy kérdést. Hogyan képzeled el az újításokat bevezetni, és ezt kérlek ne vegyétek személyesnek, hogyha a csapatod vezetősége nem változna, csak a személyedben? Először is köszönöm szépen a kérdésed. Az a helyzet, mint ahogy említettem is, hogy nem a teljes hők maradna ugyanúgy, csak például Ákos, illetve Gerda is, illetve még pár referensünk, de emellett szeretném azt is felhozni, hogy a bizonyos referensek, mint például Viki is fél éve van ott, illetve a szolgáltató irodában dolgozó munkatársak is, és ezáltal nem gondolom azt, hogy ők úgy csúnya szavakkal élve befásultak lennének ilyen téren, illetve, mint ahogy említettem, vannak új posztok is, amikben például vagy most jelenleg nincsen személy, aki ezt betölteni, vagy leváltásra kerülne a jelenlegi. Itt új személy tudna bekerülni, aki pedig új gondolatokkal tudná bővíteni a repertoárunkat. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. További kérdés. Itt a hölgy szemüvegben előjelentkezik. Köszönöm. Én Ambrus Attilához szeretnék egy kérdést irányítani. Az lenne a kérdésem, hogyha ugye te pályáztatnád a referensi pozíciókat. Na most, hogyha a tanulmányi referens egy olyan ember pályázik, akivel te, nem tudom, nem jössz ki jól, de mégiscsak megválasztják, és nem tudtok együtt dolgozni, akkor mit csinálsz? Az a helyzet, hogy nem csak rajtam múlik, tehát ugye a többi referensen és a többi úgymond kollégán is múlik, ezért a többiekkel közösen beszéljük meg ezt a problémát. Én demokráciapárti vagyok. Tehát, hogyha én nem tudok vele együtt dolgozni, már pedig én egyébként bárkivel nyitott vagyok, én dolgoztam már elég sok helyen, és dolgoztam sok olyan emberrel, akivel nincs úgy meg szimpátiám, így én ezt nem látom opciónak, hogy valaki olyan lenne, akivel ne tudnék én együtt dolgozni. Kritikáim lennének, adott esetben, hogy nem csinálja elég jól a munkáját, és hogyha idővel úgy látom, hogy tényleg nem lehet vele együtt dolgozni, akkor viszont közös megegyezéssel, tehát a testület közös megegyezésével, akkor válnánk meg tőle. Tehát nem zárom ki a lehetőségét ennek, pusztán meg szeretném nyitni a lehetőséget bárkinek. Értem, köszönöm. Köszönjük szépen. Ott egy kérdés. Sziasztok! Gordon, te említetted, hogy a duális képzésből nem sokára ki szeretnél szállni. Lenne egy olyan kérdésem, hogy hány évig terveznétek elnöknek indulni, és hogy mi a garancia arra, hogy példamutatóan azért a tanulmányaitokkal is tudtok majd haladni, nem csak jó sok ideig elnöknek ott lenni, és lesz egy kis vérfrissítés, mert azért egy idő után kiöregszik az ember a fiatalokból, így a 18 éves korosztályból, és azért nehéz fenntartani a lépést úgy, hogyha így előre 5-6-8 évekre terveztek, és mondjuk nem igazán mutatna példamutatást a tanulmányatok terén sem az, amit csináltok. Szóval a kérdésem az lenne, hogy hány évig tervezétek, és hogy azért a tanulmányaitok nem lesznek elhanyagolva, hogy azért az emberek azt lássák, hogy a lényeg mégis ugyanaz, hogy tanulni jövünk ide. Köszönöm. Köszönjük, akkor ha jól értem, akkor minden jelölthöz intézel ezt a kérdést. Minden 3 jelölthöz. Jó.
Akkor Gordon, most te kezded a válaszadást. Köszönjük szépen a kérdésedet. Igen, így ezáltal, hogy kilépnék a duális képzésből, így több szabadidőm lenne, ezáltal hát szerintem így csak ígérgetni lehet az, hogy valóban most én a szabadidőmet a tanulásra fogom tölteni. Igazából én is szeretnék itt annyival több évet itt tölteni, hogy őszinte legyek, hisz azért szeretném azt, hogy majd a munkámban, vagy a szakmában is tudjak dolgozni mi hamarabb, és ez azért motivál arra, hogy tényleg haladjak a tanulmányaimmal, és szerintem is valóban így van, hogy nem baj, hogyha tényleg úgy időközönként úgy megújul a hök, illetve szerintem, hogyha netán talán mégis tovább lennék itt, nem hiszem, hogy következőnek szintű szeretnék jelentkezni, hisz akkor már talán egy fiatalabb korosztálynak kellene majd jelentkeznie. Köszönöm. Köszönjük szépen, Ambrus Attila. Akkor kezdjük is. Hát Ádi, a helyzet az, hogy én legfeljebb 2 mandátumot szeretnék maradni, tovább nem, mert addigra én már 25 éves leszek, úgy látom, hogy én addigra már kezdek kiöregedni ebből. Tehát annál tovább nem szeretnék, de egyelőre én 1 mandátummal számolok, mert tudom, hogy legkésőbb mondom, én is 25 éves koromra szeretném befejezni a gépészmérnöki tanulmányaimat, és szeretnék utána vagy elmenni egy céghez dolgozni, vagy adott esetben, hogyha a lehetőség megadódik, akkor én szeretnék oktatni akár. Tehát nem szeretnék azért örök életemre itt maradni, és hogyha már amúgy is úgy érzem, hogy már tényleg öregszek kifelé, már mondjuk 23 évesen, tehát 2 év múlva, akkor már úgy fogok dönteni, hogy akkor én nem fogok újraindulni. Köszi kérdésed. Köszönöm szépen a kérdést. Én is 2 évre tervezek előre, és ahogy már említettem a szervezeti felépítésnél, ezek a junior referensi pozíciók nem csak a referensekre lesznek igazak, hanem az én elnökségemre is. Tehát nekem kulcsfontosságú lesz majd azt elkerülni, hogy ne legyen utánpótlása semmelyik pozíciónak. Tehát erre kell törekedni, hogy az utánam levőket is ugyanúgy segíteni nekik, és majd ők átveszik ezeket a pozíciókat, és ez ugyanúgy igaz lesz rám is. Köszönjük szépen. További kérdés. Személyesen ott látok egyet, illetve majd online térben is lesz, de akkor most ott a szemüveges úriembernek megadjuk a szót, aztán pedig online jelezték a kollégák, hogy lesz kérdés. Köszönöm a szót. Volt szó kultúráról, táncról, sportról. Egy olyan kérdésem lenne, hogy a hallgatók szakmai érdekképviseletét hogyan képzelitek el? Gondolok itt szakképviselőkre, szakkollégiumokról, szakmai rendezvényekről, vagy ez magatokénak gondoljátok, vagy inkább a közéletnek a felpesdítése lenne a cél? Köszönöm. Mindhárom jelölttől szeretnéd ezt kérdezni? Természetesen mindhárom elnök aspiránsnak. Akkor Ambrus Attila először tiéd a válaszadás lehetősége. Jogos a kérdésed. Én a szakkollégiumok esetében inkább ezt nagyobb volumenre bíznám. Tehát, hogy oké, nyilván támogathatja a hők, én ezt nem zárom ki, és mivel ez is egy ötlet, ezért ezt nyilván fontolóra érdemes venni. Mert ugye, mint említettem, bármiből lehet fejlődni, én azt szívesen veszem. Viszont ugye a szakképviselet, azt is ugye említetted, ugye arra már ugye vannak szakképviselők, viszont ugye én majd szeretném ugye revizionálni a feladatokat minden egyes választás esetén, legalábbis ebben a 2 évben, ameddig én tervezek, és valószínűleg, nyilván miután nézzük az adott munkakeretét egy szakképviselőnek, nyilván ahhoz igazítva ezt, és majd ahogyan a hallgatók igényeit is felmérem, hogy ők mire tartanak igényt egy szakképviselő esetén, illetve a szakképviselők miben tudnának magukon fejleszteni, vagy hogy nem-e túl sok nekik valami, vagy túl kevés, vagy bármi ilyesmi. Úgyhogy köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Bodó Attila. Köszönöm szépen a kérdést. Én a kampányidőszakomat megelőzően már tettem egy olyan kört, hogy a karon megjelenő szervezetekkel felvettem a kapcsolatot. Gondolok itt a szakkollégiumoknak a vezetőire, mind a B2 és a Juhász Jenő szakkollégiummal, és velük beszélgettünk erről,
hogy hogyan lehetne a hallgatókat még jobban szakmaorientáltságra bírni. Ugyan gondoltunk itt a szakmai előadásokra és a kirándulásokra, valamint az, hogy a szakképviselők szervezhetnének ilyen tudományos vagy ilyen tanulmányi kirándulásokat egyetemi szinten is. Tehát így próbálnánk meg megszólítani ezt a réteget. Köszönöm szépen. Köszönjük, Gordon. Köszönjük szépen a kérdésedet. Én szeretném, hogy a szakkollégiumokkal így szorosabb kapcsolatot ápolnánk, illetve szeretném azt, hogyha a szakképviselőkhöz szívesen fordulnak a hallgatók ilyen témában is, hisz igenis ez tényleg fontos, és amennyiben van rá kellően igény, akkor lennének esetleg gyárlátogatások, kiállításokat tudnának megnézni, illetve ha úgy van, akkor esetlegesen itt a karon belül lehetnének előadások. Így úgy gondolom, hogy ezzel így egész jól lehet esetleg egy kis ízelítőt adni számukra ilyen szakmai témákkal kapcsolatban, és ezek után akár szívesebben még önállóan is így belásnák magukat az ilyen témákba. Köszönöm. Köszönjük szépen, és akkor az online térben érkezett egy kérdést, amit Ambrus Attilához intézett a hallgató. Azt szeretnék kérdezni tőled, hogy az alelnöki pozíciót is meghirdetnéd, de vagy van-e olyan hallgató, akire már gondoltál, mint alelnököd? Az alelnöki pozíció az a legközvetlenebb kollégája szerintem az elnöknek. Nekem egyelőre erre több ember is ki van szemelve. Ugyanakkor beszéltem az Attilával is korábban róla, hogyha úgy gondolja, hogy esetleg én nyerem meg a választást, és szívesen válna az alelnöki tisztséget, én akár őt is szívesen felkérném, mert ugyanúgy alkalmasnak találom, ugyanúgy arra is, hogy vezesse a hököt. Tehát, hogyha ő nyer, akkor sem érzem magamat vesztesnek. De visszatérve az alelnökségre, igen, azok, hogy ugye több ember is ki van jelölve, akit így szívesen el tudnék képzelni a pozícióban, de ez az egyetlen, amit szerintem nem kijelölés alapon, mert ez a legközvetlenebb munkakör, viszont igen, miután említésbe került, hogy én minden pozíciót megpályáztatok, jogos a kérdés, és igen, elgondolkodnék ezen is. Köszönjük szépen. További kérdés. Újra van Bordó Pulcsis úriembernek kérdése. Nyugodtan. Köszönöm. Sokat lehet hallani, ha a közéletben ti is jártok, egyes hallgatóktól, hogy úgymond szektásodott a jelenlegi hök, hogy még ha nem is így van, esetleg nagyon fontos lenne az, hogy a hallgatókhoz ezt egy kicsit visszacsatolásképp valahogy kimutassátok. Kérdésem az lenne, hogy milyen módszereket alkalmaznátok annak érdekében, hogy még ennek a gyanúját is akár elkerüljétek, és hogyha netán mégis valahogy megint egy ilyen rosszalló közéleti pletyka történne meg, akkor milyen orvoslásokat tudnátok alkalmazni, hogy ezt minél hamarabb eloszlassátok, ezeket a vagy tévhiteket, vagy vádakat. Köszönöm. Gordon, most tiéd a válaszadás lehetőség először. Köszönjük szépen a kérdésed. Hát alapjáraton úgy gondolom, hogy így nem feltétlenül releváns abban a szempontból, hogyha több új tag is lenne a hökben, mindazonáltal, hogy egy pályázat lenne ez, hogy így bárki tudna jelentkezni, így nem tud. Természetesen itt is fel tud merülni az, hogy valakit pont azért lenne megválasztva, mert hogy így szorosabb kapcsolatot ápolnánk vele. Ez sajnos tényleg, ha nagyon szeretnénk keresni benne, hogy mi a rossz, akkor ezt úgyis valaki mindig talál valamit. Hát én azt gondolom még, hogy ha tényleg kellőképpen odafigyelünk a hallgatók véleményére és kritikáira, és ezeknek valamilyen szinten eleget teszünk, mert úgy értve, hogy természetesen átgondolva, akkor lehet azt látni, hogy nem csak az a fontos, hogy kik vannak a csapatban, és hogy ők mit gondolnak, hanem valóban az, hogy a hallgatóknak mi a véleménye. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Bodó Attila. Köszönöm szépen a kérdésedet. Alapvetően szerintem ezt a problémát úgy kell megvizsgálni majd, hogy a munkát el kell különíteni a személyektől. Nem feltétlen baj az, hogyha valakinek a személyét támadják, de a munkásságára kell felhívni a figyelmet. Hogyha a munkáját támadják, arra azonnal konfrontálódni kell, azt mondom, hogy
azonnal meg kell oldani ezt a problémát, hogyha valamilyen kritika érni az én szervezetemben lévő tagokat, akár engem is. Tehát köszönöm szépen. Én ez úgy állok hozzá, hogy ugye az Attinak jó volt a meglátása, tehát ugye bele kell állni ebbe a dologba, viszont én inkább úgy kezelem, hogy ha valaki kritikával illet meg, akkor megfigyelem, hogy mennyire lehet igaza benne, illetve ugye ezek a hallgatói fórumok szintén tökéletesek erre, hogy meghallgassuk az adott véleményeket, ugye amiket említett például Gordon is, és hogyha ilyesfajta kritika érni a házat, akkor igazából először is mondom, én megvizsgálnám, hogy mennyire igaz a kritika, és hogyha az, akkor indítanék egy igényfelmérést, hogy hogyan lehetne ezt elkerülni a hallgatók szerint, vagy hogyan éreznék kevésbé ezt. Köszönjük szépen. Közben online érkezett még egy kérdés, és szeretném nektek jelezni, hogy a vitafórum időtartamának megtartása érdekében még az online feltett kérdésen kívül egy kérdésre lesz időnk. Szóval az online feltett kérdés mindhárom jelölthöz szól. Hogyan szeretnétek motiválni a magyar és külföldi hallgatókat, mind kulturális, mind tanulmányi programok részvételére? Bodó Attila. Alapvetően az, hogy hogyan kell megszólítani a hallgatókat, ez egy nagyon fontos dolog, és erre, amit már csak megint magam tudom ismételni, fontos felhívni online és offline formában is a figyelmet. Köszönöm szépen. Gordon. Köszönjük szépen a kérdést. Elsősorban én is ugyanezt tudom mondani, hisz nem szeretném magamat ismételni, de tényleg fontos az, hogy ez kellőképpen ki legyen kommunikálva, hogy milyen rendezvények is vannak, illetve visszacsatolásként szerintem az is jó, hogyha tényleg ott készült képeket megosztanák, és így láthatják azt, hogy mennyire is jó ott a hangulat, és ezáltal legyen kedvük részt venni ezen, hogy ők is kivessük a részüket ebben. A nemzetközi hallgatókhoz is szintúgy ez angol nyelven így meg tud történni. Nyilván nem a képek azok sajnos nincsen sem magyarul, sem angolul, ez máshogy van közvetítve. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Ambrus Attila. Én meg nem szeretném a másik két jelöltársamat ismételni, mert teljes mértékben egyet tudok velük érteni, úgyhogy köszönjük a kérdést. Köszönjük szépen, és akkor egy utolsó kérdésre biztosítunk lehetőséget, ha van még. És akkor érkezett is online egy kérdés. Akkor ezt a kettőt még megvárjuk, mert egy jelölthöz szól a kérdés. Akkor először online, és akkor tiéd lesz az utolsó kérdés. Bodó Attilától kérdezi, hogy az irodások és referensek teljes cseréjét követően mivel garantálod, hogy az új, még tapasztalatlan hallgatók gördülékenyen fogják tudni elvégezni a rájuk jutó terhelést. Köszönöm szépen a kérdést. A szervezetem tagjai között szerepelnek olyan arcok is, akik az előző hallgatói önkormányzatban már megjelentek. Tehát ezek a tapasztalatok nem vesznek el, ezek ugyanúgy megjelennek majd nálam is. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, és akkor a hölgyé az utolsó kérdés lehetősége. Sziasztok! Nekem az lenne a kérdésem, hogy ki tudnátok esetleg jobban fejteni, hogy az érdekképviseletet azt hogyan szeretnétek véghez vinni, hogyha valamelyik hallgatónak mondjuk egy oktatóval van konfliktusa. Köszönjük szépen. Ambrus Attila. Én úgy látom, hogy ez főleg a tanulmányi referenssel való kommunikációt illeti, úgyhogy ez a munka az feladata, tehát ugye a tanulmányi referens dolga az, hogy figyeljen arra, hogy az oktató a TVS szerint járjon el, de amennyiben szükséges, én ismerem magamat, én hajlandó vagyok akár ebbe személyesen is beleállni, hogyha egy oktató adott esetben nem méltányos, akár egy vizsga esetén, vagy bármilyen egyéb oktató-hallgató közötti interakció során. Tehát igazából ez többet nem tudok hozzáfűzni, de köszönöm kérdésed. Köszönjük szépen. Gordon? Köszönjük szépen a kérdésed. Én is ezt tudom mondani, hogy elsősorban szeretném, hogyha az adott hallgató jelezze ezt a szakképviselőjének, illetve ezt, hogyha miután elér hozzánk, azután közvetlenül az oktatót szeretnénk felkeresni, és megbeszélni vele, hogy ezt a problémát, hogy legyen szíves a szabályzatot követni, amennyiben ténylegesen eltérne ettől.
Ha mennyiben ez nem lenne elég, akkor természetesen akkor fentebb kell mennünk. Ez már tényleg a helyzet adja, hogy is lenne. Köszönöm. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen a kérdésedet. Fontos elkülöníteni azt, hogy a hallgatókat hogyan kell képviselni az ilyen ügyekben. Ne legyen arra példa, hogy valamelyik hallgatóval valamilyen visszaélés történik adott tantárgyal kapcsolatban, hogyha személyesen oldaná meg ezt a problémát. Tehát ezért fontosak a szakképviselőknek a jelenléte. Hogyha nem mer az adott hallgató a tanárával fellépni, megbeszélni ezt a problémát, mert fél a rászabott így büntetésektől, akkor a szakképviselő névtelenül eljuthatja ezt a kérdést, és felhívhatja erre a problémára a figyelmet. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönjük, és mielőtt még véget vetünk a vitafórumnak, 1 perc zárszóra mindegyik jelöltnek lehetőséget adunk. Alfabetikus sorrendben kezdtük, úgyhogy most fordítottba fejezzük be. Gordon, először tiéd a szó 1 perc zárszó erejéig. Hát, köszönöm szépen. Hát szeretném megköszönni a kérdéseket, és úgy gondolom, hogy kellőképpen meg tudtam osztani a gondolataimat veletek. Amennyiben lenne még bárkinek kérdése, szeretnénk a jövő héten is itt kint lenni az aulában, és ott bárki bármikor felteti a kérdéseit, akár személyesen, akár egy ötletládába is bedobhatja a javaslatait. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Bodó Attila. Én meg szeretném köszönni, hogy ennyien eljöttetek erre a vitafórumra. Nem tudom, láttátok-e, a karivezetés is megjelent, úgyhogy nekik is nagyon szépen köszönöm. Köszönöm az értelmes kérdéseket, és hogy ilyen intelligensen és kultúrált formában ezt feltettétek nekünk. Én nagyon kívánom azt, hogy a közeljövőben együtt tudjunk dolgozni. Ugye a csapatomra is ránézek, hogy nagyon büszkék vagyok rátok is, úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Köszönjük, Ambrus Attila. És köszönöm minden egyes itt megjelennek, hogy részt vett ezen és figyelte az eseményt, és köszönöm szépen az összes kultúrált kérdést, illetve az őszinte kérdéseket. És én azt tudom ígérni, hogy folyamatos fejlődés veszi kezdetét, amennyiben engem választotok meg. Illetve köszönöm szépen minden egyes jelöltársamnak szintén a kultúrált vitakereteket, illetve az EHÖK-nek is. És igazából többet nem szeretnék még hozzáfűzni, mert a többiek is elmondták, úgyhogy ha még annyi van, hogyha esetlegesen bármi kérdés még van, akár a programomat illetően, akár személyemet, vagy akár majd a szervezeti felépítésemet illetően, akkor hétfőtől szerdáig délutánonként az A105-ös irodában megtaláltok, illetve igazából Facebookon, Instagramon, Messengeren is bárhol mindig elérhető vagyok a nap 24 órájában, úgyhogy köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, hogy ennyien eljöttetek a vitafórumra, és az egyetemi hallgatói önkormányzat vezetősége nevében mind a 3 jelöltnek sok sikert kívánunk a választáshoz. További szép estét, sziasztok!